jelentkezni. Én is szeretettel köszöntöm Kövér József orvost, fogorvost, mindenekelőtt a polgári hivatását tekintve, egyetemi oktatót, illetve a művészeti ényét, művészeti életét tekintve pedig szobrászművészt, illetve olyan alkotót, aki írásművészettel is foglalkozik. Azért fogalmazok így, mert aki régen ismeri Jóskát, és most személyesre veszem a formát, mert nagyon régen ismerjük egymást, elsősorban a művészeti tevékenységei közül a szobrászattal való foglalkozásában ismerte őt meg, vagy ismerhette őt meg, és így tartották nagyon sokáig számon, hogy orvos, aki szobrokat készít, de én azt gondolom, hogy most a polgári részét azt ebben az esetben levehetjük, és mondhatjuk azt, hogy szobrászművész, aki immár 7. kötetét hozta létre, 7. kötetét adta ki, a Kék kávé a 7. kötete, ha jól számoltam össze. 3 verses kötetről van szó, egy regényről és 2 elbeszélés kötetről. Nem, egy elbeszélés és 3. 3, igen, így van. Tehát a 7. kötetről van szó. A 0. kérdésem, mi megbeszéltük, megmondom őszintén előre, itt jeleztem neki, hogy milyen kérdéseket tennék fel. Mégpedig azért tettem ezt, mert nagyon szűkre szabott az időnk, mint ahogy mindenkié a mai világban. Nem szeretnék senkinek a türelmével visszaélni, meg a kedves vendéglátóknak, a vendéglátó intézménynek a türelmével sem. De az első kérdés az ilyen 0. kérdésnek számít, és szorosan kapcsolódik, ezt nem beszéltük meg, az pedig úgy fog szólni, hogy hogyan alakult a te életedben, művészeti életedben ez, hogy úgymond a boldogult úrfikorod után, Krudival fogalmazva, kezdtél el inkább az írásművészetet érni, a szobrászművészetről, mert ifjúkorodban, vagy ifjabb korodban, ma is természetesen ez nem a öregítés akar lenni, mi egyidősek vagyunk egyébként, fiatal emberekről van szó természetesen, de mondjuk úgy, hogy boldogult ifjúkorod után kezdtél el áttérni az írásművészetre. Ezt azért kérdezem, mert minden olyan sokoldalú művésztől meg szokták ezt kérdezni, Agárdi Gábortól is megkérdezték, gondolom sejtik, hogy miért, aki színművészként ismertek, hogy ő miért fest ikonokat. És vissza lehet fordítani a kérdést, hogy ő ikonfestőnek is tarthatta volna magától, azt is kiválóan művelte, miért színészkedik. Tehát most ez a kérdésem, ezt a élt kapja, hogy tulajdonképpen melyik is volt előbb. Vagy megvolt benned mindig az írás művészetre való hajlandóság, és később jött ki, ez vagy pedig titkoltad egy ideig, mint Berzsenyi Dániel az asztalfiúknak írva, aztán később mégiscsak úgy döntöttél, hogy nyilvánosságra hozod ezeket a költeményeket. Hát ez úgy működik, hogy mindenki valamikor elkezd írni, én is elkezdtem írni gimnazista koromban. De nyugodtan bekapcsolhatod. Ha hallható, akkor nem fogom hallható. Elkezdtem gimnazista koromban írni verseket, és prózát is írtam, drámákat írtam, amit Páskándi Géza olvasott a kortársban, lelbértitok keretében, jött az egyetem, és az egyetemnek van egy sajátos atmoszférája, hogy kimossa ezt a lehetőséget, hogy ezzel foglalkozzak, és ez így abban maradt. És aztán jött a szobrászat, az is egyetemi dolog, Körülmények Egyetem, Fogász Egyetemen jött a Fantomteremben, voltam a Szentpéteri professzor úrral, és akkor jött, hogy szobrokat is lehet csinálni, na és akkor az írás az akkor az egyetem 2. évében abban maradt. 2011-ben volt egy orvosi műhiba, a gasztroduodenisemet azt elkezelték és a szívbetegnek tekintettek, és mikor ez kiderült, az egy pár hónapba került, az orvosnak leesett a tantusz több mint 2,5 hónap után, akkor már késő volt, mert én megborultam, tehát elég komoly depresszióba kerültem, és a segítség az úgy elmaradt, saját magam kínlódtam, és
megvolt megfelelő, persze a körülmények megvoltak, de elvesztett a frontális lebenyem az élethez való viszonyomat. És mivel ez megtörtént, ez egy elég fájdalmas érzés volt, és 13-ban eszembe jutott egy mondat, hogy nem tudtam. És onnantól kezdve elkezdtem írni. És mielőtt bárki is azt gondolná, hogy ez egy nagyon jó dolog, egyáltalán nem jó dolog, mert ha a frontális lebeny nem működik jól, és az amigdala, mint agyi központ átveszi a működést, akkor eléggé korlátolt az a nyelvi és verbális terület, amit be tudok fogni, és ez nem vált, azt hiszem, a verseknek a hasznára sem. Ezeket a verseket Borbély Szilárd olvasta, publikáció is került a Vörös Postakocsiban belőle, 3 darab, majd Szilárd Bécsben olvasta el a versekötetet, csak az a probléma, hogy ő is ugye ebbe a zsákutcába került, csak én ebből ki tudtam jönni, ő sajnos nem tudott kijönni belőle, és aztán utána folyamatosan írtam, figyeltem magamat, de szobrokat is csináltam, mert voltak megrendeléseim, és azokat nekem mindent teljesíteni kellett, tehát sok portrészobrot csináltam akkor is, csak ez egy nagyon furcsa állapot volt, amiből ez az egész. Tehát az a dolog lényege, hogy azt gondolom, hogy orvosi hivatásnál maradva, hogy a genetikai kódok valahol benne vannak az emberben, és ez valószínű, hogy van egy ilyen genetikai kód, mert semmit szobrátot sem tanultam, azt sem tanultam, autodidakta vagyok, és valahol ezek ilyen furcsa módon összejövő jelenségekből összeadódik valami. Mindenképpen hatás kell. Tehát valahogy a fenotípusból kell egy hatás, és akkor ez így beindul. Egyre többször tapasztalhatni egyébként, hogy akik valamilyen művészi önkifejezés módot gyakorolnak már, és abban elérnek egy bizonyos szintet, megpróbálkoznak egy másikkal. Ez szerinted mindenki esetében, akiben megvan az önkifejezés sokféleségének a hajlandósága, megvan, vagy pedig kísérletezni próbál? Nem. Hogy te esetedben hogy működik? Ez egy analízis, amit mindenki elkövet magával, mégpedig fölméri a testéből adódó energiát és erőt, mert ha valaki szobrászattal foglalkozik, nagyon sok követ faragok, most is faragok egy apró kavicsot, ami 8 mázsás volt, de már nem annyi, már körülbelül 2-3 mázsát lefaragtam róla, akkor rájön arra, hogy mire képes. Nagyon sokat gondolkodtam arra, hogy ez hogy alakul, hogy nem vagyok képes már követ faragni, és akkor átmegyek egy másik területre, de az nem úgy van, mert amikor ő követ faragott bárki is, például most itt Michelangelo gondolok, utána ő elkezdett szonetteket írni, de alapjában véve azért írta meg, mert lehet hanyatlik a test, viszont az a nyelv, amit ő a szoborfaragása közben megtalált és mondogatott valószínű magában, azt megőrizte, ezt a szándékot, ezt a hajlandóságot, és akkor vált egy másik szférába, vagy találkozik egy költő, és akkor azt mondja, na, akkor most rajzolni fogok. Ugye a magyar irodalomban ugye rengeteg ilyen dolog van, hogy rajzolunk, és akkor ez így működik. Nagyon sok magyar költő foglalkozik mellette, hogy ír, kinyílik egy palett, és akkor rajzolok. Tandorinak például ugye legendásak a rajzai, de Szély Ferencet is lehet mondani, aki szintén megpróbál képzőművészettel, de maga a képzőművészet is ugye ez behatárolja a dolgot, de alapjában véve semmi probléma nincs, ez egy belső világnak a megjelenítése, és ez így rendben van. A versbeszélőre azért mondok versbeszélőt, mert a te írásaidban sem mindig azonos feltétlenül, aki megszólal a íróval, nem is lehet azonos, hiszen a versnek sajátossága, hogy nem mindig az alkotóval kell azonosítani, lásd Petőfi Sándor bordalait, aki soha nem ivott alkoholt, és ugye írta egymás után olyan költeményeket, amelyekben erről is szó esik. Vegyük úgy tehát, hogy versbeszélő. Nálad én úgy gondolom, ismervén a írásaidat, hogy elég közel van a versbeszélő a te világodhoz, személyiségedhez, olykor azonosnak tetszik. Minden esetre az egyik ilyen verssorotban, ezt nagyon megjegyeztem magamnak, rátekeredik az idő a versbeszélőre.
Na most ez már ma előkerült az idő probléma, fiatalság, öregség, ifjúkorom, boldogult ifjúkorom, vagy éppen örök fiatalságom. Ez ugye régi probléma, mert a 20-21. század művészeinek talán legnagyobb filozófiai problémája az idővel való birkózás. Ez mindig így volt. Mindig is így volt természetesen, de hangsúlyosan ugye a 20-21. században Proust óta mondjuk folyamatosan jelen van Thomas Mann óta az idővilág. Te hogyan birkózol az időben? Ugyanúgy, mint mindenki más, véges. Az időnek lassítani lehet ugye az időt, a sebességét, mozgással, meg különböző dolgokat, de alapjában véve az idő az egy olyan dolog, amivel senki nem tud mit kezdeni, mert az működik és megy előre, és ez az idő az meghatározza azt, hogy hogyan élünk. Ha cselekvés van az időben, és az időben megmutatkozik a cselekvés, és annak valamilyen plastikai vagy formája látható, akkor abban a pillanatban az időt talán tudom lassítani a múlt szempontjából, hogy a múltra visszanézve, hogy mennyi minden van az, amit én csináltam, hogy azok a dolgok nem üresen teltek el azok az évek. De megállítani nem fogunk tudni az időt, amin lehet viszont gondolkodni az időben, hogy mivel a jövőt nem ismerem, hogy a múltban, amit én megtettem, azokat, vagy milyen hatások engem értek, változtathatóak-e, át lehet őket értékelni, vagy olyan szinten föl lehet őket használni, és a jelenhez esetlegesen valamilyen formában vissza lehet rájuk emlékezni, mert újra előjönnek a jelenben azok a mozdulatok, és legfeljebb csak így lehet felhasználni. De alapjában az idő az nem egy Einstein, ezt szépen megfogalmazta, de alapjában véve az maga a végzet. Most a kérdés az eredetileg, amit meg is beszéltünk, az azzal is kiegészül, hogy te az empirikus énedben, tehát a köznapi világodban, vagy művészként birkózol többet az idővel. Hogyan látod ezt? Van-e különbség a kettő között? És miben látod a különbséget mondjuk művészként az idővel való birkózás ügyében a hétköznapi énekhez képest? Mennyit tudsz dolgozni? Hogyan tudsz dolgozni? Mennyire vagy olyan állapotban, hogy dolgozzál? A munka számomra az ugye nem azt jelenti, hogy most én leülök, és akkor csak van, amikor ugye úgy van, hogy van egy feladat, és azt végre kell hajtani, de várni kell mindig azokat a pillanatokat, amikor egy verset meg lehet írni, mert a versírás az kicsit másabb, mint esetlegesen egy prózának az írása, de alapjában véve itt egyszerűen csak az a lényeg, hogy dolgozni kell, mert semmi más nincs, ami maradandóságot adjon az időnek. Az időnek kell egy arcának lennie, mert ugye elfolyik, a kezünkön megjelenik, az óránkon megjelenik, de alapjában véve csak munka kell, hogy kitöltse. Most javasolnám azt, hogy esetleg, mivel könyvbemutatón is vagyunk, nem csak egyfajta író-olvasó találkozón, néhány költeményedet, hogyha megismertetnéd a közönséggel, akár 2-3 is, most egy tömbben, és utána újabb kérdésem jön. Hát akkor most olvasok egyet. Elhallgatott mondat. Mikor ajtót nyit lábam alatt a magány, mert fejembe lépett, akkor kezd el létezni az élet a sötétben. Karjaim tárva kapaszkodnak az elmondhatatlan tanástalanságába, és fülembe súgja, meguntalak. Láb alatt a mélységem, nem csörögnek már kincsei a szólnak, levette ruháját az elhallgatott mondat. Akkor egy másik is. Ha szükséged van rám, elviheted szememből a fényt, kezemből az érintést, tüdőmből a tiszta levegőt, nyelvemből a szót, szívemből a mélységet, fejemből a múltat, ha már nincs szükséged rám, add vissza az álmaimat. Még egyet? Nem, haladjunk. Majd egyelőre ennyit? Jó. Következőben az érdekelne engem, hogy maga a műalkotás, amelyet egy kiváló művészet-szociológus úgy fogalmazott meg, hogy önmagunkkal való szembesülés is. Úgy fordították magyarra, hogy kihívás, de ezt a szót annyira utálom, hogy mivel a sajtóban naponta 4 milliószor van leírva, hogy nem használom, inkább próbatételt mondok helyette, vagy pedig önszembesülést mondok helyette a műalkotás ügyében. Tehát a műalkotás a befogadónak, a közönségnek is egyfajta önszembesülés.
Ezzel egyetértesz, ezzel a Hauser-Arnoldi gondolattal, hogy minden műalkotás önszembesülés is? Ezt tovább kell gondolni, mert van egy esszém, amiben a fenólis genotípusról írok, és abban leírom a külső és a belső tudatot. A belső tudat a számomra az alkotó ember, aki létrehoz valamilyen művet. Ebben a fázisban rengeteg nyelvet használ, amivel egy képzőművészeti alkotás, egy irodalmi alkotás létrehoz. Aki azt fölfogja, az maga a külső tudat. Na most a külső tudatnak is van egy tudása, egy tudattartalma, és ez a tudattartalom, hogy találkozik a belső tudatnak a képével, amit ő megfogalmazott, abban a pillanatban kialakít vele egy viszonyt. Amennyiben a belső tudat olyan sok formanyelvet és olyan sok tartalmi eszközt használ a művészetében, most mondok egy nagyon egyszerű dolgot, a Dávid szobor, akkor a belső tudat ezzel a dolghoz maximálisan alkalmazkodnia kell, hiszen a művészt irányítja a belső tudatot. Én, mint esetlegesen belső tudat, aki szobrot csinálok, én nekem is alkalmazkodnom kell más művésznek a belső tudatához. És amikor a külső tudat találkozik a belső tudattal, akkor abszolút arról van szó, hogy az a formanyelv, az a sok-sok nyelv, mennyi minden tartalmaz egy belső tudat által megfogalmazott festmény, vagy próza, bármi, és az a belső tudat, külső tudat számára mennyi információval tud rendelkezni. És tulajdonképpen a kettőknek a viszonya dönti el azt, hogy közel kerülök egy alkotáshoz, de úgy kerülök közel hozzá, hogy a hatását átélem, és pontosan tudom azt, mint külső tudat, hogy ez nagyon rendben van, mert nem tudok más mondani, viszont ha úgy tekintek rá, hogy annyira közel kerülök rá, hogy a képességeimet, mint külső tudat már nem teszi próbára, hanem azt mondom, na hát ez valami, ez már annyira közel van hozzá, mintha én is megcsinálom. Például a konstruktivista művészet is egy ilyen tartalmi dolog, például Malevichnek van a fekete négyzete, annak megvan a megfelelő filozófiai leírás, amit el lehet olvasni Malevichnek a könyvében, de ez tulajdonképpen már egy olyan fajta viszony, és ezért mondom azt, hogy a külső és a belső tudatot mindig tiszteletben kell tartani, mert én, mint belső tudat, egy alkotás, egy könyv után, ha valakinek könyvét olvasom, én már külső tudatként fogok szerepelni. És az én ismeretanyagomon pereg át másnak a belső tudata, és ezek a találkozások döntik el azt, hogy valami megmarad, vagy valami nem marad meg, vagy valamiről érdemes beszélni, vagy valamiről nem érdemes beszélni. Igen, és ilyen értelemben akkor egy kicsit a esztétikai megközelítés módok is megkérdőjelezhetők nagyon sok esetben, mert vannak ugye, és akkor itt már az ítészek világánál tartunk, vannak ma kritikusok, akik veszik a bátorságot, és megmondják, hogy ez érték, ez meg nem érték. Hát a kritikusnak is van egy foglalkozása. Hogy ugye a zsebébe van a bölcsek köve, bocsánat. Igen, Tennessee Williams azt mondta, a kritikus ember az, aki fölülről bírálja azt, ami fölötte van. Na most, amikor Tennessee Williams ezt megfogalmazta, akkor eltalálta pontosan a lényegét, mert egészen más valamit megírni, és egészen más, egy teljesen más lelki állapotból, egy teljesen más helyzetből megkritizálni. Amikor én például nagyon tartózkodom mindenfajta kritikától. Tehát ha valaki tőlem kritikát vár, akkor én nem fogok semmilyen fajta kritikát mondani, semmilyen. Egyben vagyok rettentően kritikus, de abban nagyon kritikus vagyok a portrészobrászatban. Ott nem tudom elfogadni, ha a portré nem hasonlít. Ott nem tudom elfogadni. Ott történik egy olyan hamisítás, ami nem alkalmas arra, hogy azt az embert, akit én ábrázolok, azért aláírtam a nevét, akkor az ember akkor nem ő. Tehát ez csak akkor stimmel, hogyha pontosan olyan portrészobrot csinálok, aminek a karaktere az látható. Na most ez egy genetikai képesség, ezt nem lehet tanulni. A kritikához, igen. Ja, mondjuk. De alapjában véve a kritika az egy nagyon jó dolog, beszélgetni nagyon jó dolgokról, pusztán csak azért, hogy amikor elhangzanak a kritikusi mondatok, arra rettentően oda kell figyelni, és meg kell érteni azokat a szempontokat, ami a kritika megfogalmaz, mert akkor abban a pillanatban föl lehet használni. Tehát a kritika nem egy olyan dolog, amit el kell dobni, hanem a kritikának a véleményére oda kell figyelni, de azzal a fenntartással, hogy hát
nem ugyanabban a helyzetből vagyunk, és nem ugyanabból a helyzetből fogalmaztuk meg. Mert az én lelki állapotom, vagy az én szobrom, amit csináltam, az ugye ezt fejezi ki, de az, hogy figyelembe kell venni, az természetes. Inkább az a baj, hogy az emberek a kritikát figyelik meg, és nem a saját belső hangjukra hallgatnak, hanem sokkal könnyebb a kritikát elolvasni, mint esetlegesen elolvasni egy irodalmi művet, mert az egy kicsit hosszadalmas, egy kicsit macerás, és akkor jobb a kritikát elolvasni, már sokkal rövidebb, és akkor megoldott a problémám. Csak ugye az is probléma, gondolom, azzal egyetértesz, hogy vannak kritikusok, akik nem kritikusnak, hanem bírónak képzelik magukat, illetve vannak olyan alkotók, akik pedig élből elutasítják a kritikát, tehát semmilyen körülmények között nem értenek egyet a kritikussal, és megsértődnek. Ugye én is jártam így, mert még boldogult ifjú koromban írtam, Bakó Bandi bátyám emlékszik rám, hogy írtam egy időben kritikákat, és olyan is volt, hogy a Csokonai Színházban egyszer úgy megsértődtek, hogy nem köszöntek emberek, utána Bandi ezt pontosan ismeri ezt a történetet, hogy volt. Tehát ugye a kritikus is ember, és ezt nem nagyon veszik sokan figyelembe, pedig Kosztolányi Dezső megmondta nagyon pontosan, nagyon világosan, hogy a kritika a legszubjektívebb műfaj. Tehát ilyen értelemben lehet komolyan venni, senki nem gondolja, hogy a zsebükben van a bölcsek köve. De van azért, aki gondolja. Van olyan kritikus, így van. Na, ugyanehhez a kérdéshez tartozik még ennek egy másik része, hogy ugye nyilván mindenkinek, tehát beszéltünk itt a befogadóról, a kritikáról, azt azért nyilván azzal a megállapítással egyetértesz, hogy mindenkinek más mond, és mindenkinek más-más véleménye van egy-egy írásműről, vagy egy-egy műalkotásról. Te mennyiben tartod fontosnak most a kritikusoktól vonatkoztassunk el a közönségnek, az embereknek, a nézőknek, a befogadóknak. Most néző, inkább olvasót mondok, mert versekről van szó, néző esetében mondjuk a szobraid, festményeid ügyében. Mennyire fontos, hogy mit gondolnak az emberek, a közönség, akinek azért a művész címzi a alkotását. Persze, hiszen erről szól a dolog, hogy látható, olvasható, és innen bármilyen fajta visszajelzés, az fontos dolog tud lenni, mert hát ezzel nyugtázod a napot, hogy igenis, volt egy szoboravatásom a Gulyás Györgyről, és akkor jött egy úriember, és az úriember azt mondta, hát ez nagyon jó, az annyira úgy pontosan olyan, mint Gulyás, most készítenek egy szobrot, meg semmire nem hasonlít, egyáltalán hasonlít rá. Most mit csináljunk? Hát, és akkor ez egy jó megerősítés, hogy meg minden szobrot általában úgy szoktam csinálni, hogy mindenképpen kérem a nagyon szoros családot, vagy ismerősöket, hogy legyenek szívesek jelen lenni, megnézni, hogy stimmelnek a dolgok. Volt olyan, hogy eljött a Fornet Bélának a unokája, mert az apját azt 56-ban megölték, és hát ez nem mi az a szobor, ezt adjuk. És akkor adok fotókat. Jó, hirtelen akardjon fotót, adott fotót, egy hét múlva visszajött a feleségével, botorkáltam a udvarban, és láttam, hogy jön ki a Béla, és azt mondtam, mehetünk haza, mert már nincs mit nézni. És gondoltam, hogy rossz lesz a vélemény, és azt mondta, hogy most már rendben van. Tehát ezek vissza, enélkül, tehát amikor ugye erről van szó, hogy nagyon fontos ez a dolog, de ugyanúgy a verseknél is nagyon fontos dolog, hogy mit tudom én, a Borbély Szilárd, még akkor is, hogyha távolról tudtunk, nem tudtunk, mert csak ugye e-mailen értekeztünk, nagyon sok e-mailt írtunk egymásnak, akkor elmondhatta a véleményét, és ő annyit írt, hogy azért lehetnének ezek a versek, amikor még először elküldtem neki, lehetnének kicsit depressziósabbak, amikor már ő benne is megindult a lavina, akkor azt mondta, mert pontosan kifejezi a depressziót. Tehát a kritika az egy jó dolog, az kell, hogy legyen, mi akkor is, hogyha rosszul esik, az szükséges az élethez. Visszatérve még a közönségnek, tehát úgymond a nagy közönségnek, a publikumnak a megítélésére, illetve a véleményére. Egyszer azt mondta, de egy rádió műsorban Váradi Feri barátunknak, hogy nagyon fontosnak tartott, hogy a versek azért közérthetőek legyenek valahol, eljussanak az emberekhez. Ezt hogy kell pontosan érteni, mert ott nem igazán fejtettétek ezt, én végighallgattam azt az egyébként színvonalas beszélgetést, de egy kicsit, hogyha azt kifejtenéd, hogy ezt hogy
kell érteni a közérthetőséget, mert ezen is ahányan vagyunk, annyifélét értünk. Nem feltétlenül így mondtam, hogy közérthetőnek kell lenni, mert általában minden nyelv, minden irodalmi alkotás, amit leírtak, az Joyce Ulyssesre is érthető, csak oda megfelelő olvasottsági perspektíva kell. Itt tulajdonképpen én arra gondolok, hogy azok a fogalmi rendszerek, amikkel egy verset megírok, azok minél alaposabbak legyenek, minél jobban átgondoltak legyenek, és minél jobban próbálják azt a érzést, azt a hangulatot, amit én ki akarok fejezni, minél pontosabbak legyenek. Ha most ezt el tudom mérni, akkor az már egy jó dolog, mert akkor a tartalmi része aztán teljesebb tud lenni, és akkor, ha valaki elolvassa a verset, akkor legfeljebb tud vele azonosulni. Na, pontosan hasonlót gondoltam, mintha helyettem mondták volna el, ahogy visszaszokták nekem ezt ugye jelezni, és akkor tulajdonképpen a közérthetőségen csak ezt gondolok, hogy passzoljon valamilyen formában az olvasóhoz. Ha az olvasóhoz nem passzol, akkor természetesen nem passzol. Tehát gondoltam én, hogy nem úgy érted, ez csak ott valahogy ez elment a beszélgetésbe, tehát vagy nem kérdezett vissza a riporter, vagy nem úgy értetted nyilván, hogy mindenki megértse, mert ilyen nincsen, olyan vers, mindenki megért, mert a Vörös Sándornak a Tündér című költeményét se érti meg mindenki, pedig a toborások fújják kívülről, de hát nyilván csak a ritmusát vagy a külső részét értik meg, ez egy létfilozófiai költeményről van szó, hogyan is értenék meg, hanem nyilván úgy értetted, hogy a költő, az író, az írásművész kövessen el mindent, hogy lehessen őt követni. Tehát Ér Gyula is ilyesmit mondott, hogy a írónak kell megerőltetnie magát, nem az olvasónak. hogy igazán, tehát ebben gondolom egyet tudunk érteni. Jó, akkor köszönöm, és akkor megint a tiéd a szó, néhány vers ügyében az újabb blokkot lezárván. Hogy a hang és én. Én téged válaszolok, mondta a hang. Én nem téged, mondtam én. Szeretve szeretnélek, mondta a hang. Nem szeretném, ha szeretnél, mondtam én. Szemedbe fényt vinnék, mondta a hang. Mit kezdenék vele, ha nem látnálak, kérdeztem én. Látnád a hangom, mondta a hang. És nem feledném, kérdeztem én. Látnád, hogy megölel és elhagy, mondta a hang. Így szeretnél, kérdeztem én. Igen, nem szeretnél másé, csak az enyém, mondta. Nem lennél másé, csak az enyém, mondta a hang. Ezt nem szeretném, mondtam én. Te mit szeretnél, hogy az enyém légy? Kérdezte a hang. Mindenkié lenni, mondtam én. És én mindenkié voltam, mondta a hang. Csak nem az enyém, mondtam én. Én úgy halok meg, hogy előtte mindenemet elföldelem, aztán megkérem az Istent, vagy Káron egyik szolgáját, sóval temesse be mindenem. Ne legyek emlék, se kísértés, mintha nem is volnék, ne legyen jajszó, se harangszó, csak egyedül én, és ne legyek ott. Következő kérdésem egy kicsit kapcsolódik a beszélgetésnek az előző blokkjaihoz. Azt gondolom, hogy azok közé a írók közé tartozol, akik ha versbeszélőt azonosítjuk most itt a költővel, akik a saját belső világukat, belső érzéseiket vetítik ki az alkotásra. Nem félsz-e attól, mint íróember, hogy nyitott könyvé válsz az emberek számára? Ezt azért kérdezem, mert Márai Sándor mondott egy olyat, hogy a vers a legszemérmesebb szemérmetlenség. Egy ilyen paradoxont, és inkább ugye ennek ezt bármelyik alkotótól meg lehet persze kérdezni. Sokan mondták azt, hogy nyitott könyv. Azért ilyen teljesen nincs szerintem, hogy inkább arra kérlek, hogy ezt egy kicsit a saját szempontodból világítsd meg, hogy te hogy érzed magad olyankor, amikor úgymond a teljes belső világodat igyekszel kivetíteni, vagy legalábbis annak egy
egy részét. Mert aki nem alkot, aki nem ír, aki nem látszik, az nem tudjuk ilyen értelemben megismerni. Hát akkor általában nagyon rosszul. Tehát ha valaki a Playboyban akar szerepelni, hát akkor azt tudja, ez mivel jár. Ha valaki verset ír, vagy bármilyen képzőművészeti alkotást ír, akkor pontosan tudja azt, hogy az mivel fog járni. Én ha verset írok, akkor két dologra figyelek. Azt, hogy honnan jön a vers. Ugye a vers, azt találkozok egy külső jelenséggel, és az a külső jelenség inspirál arra, hogy olyan szavakat és mondatokat írjak le az általa kiváltott hatásból, ami engem elgondolkodtatott, és valamilyen formában a gondolataimat próbálja megfogalmazni. Aztán vannak olyan néma jelek, amik csak úgy jönnek kívülről az emberi kapcsolataimból, és ezek a néma jelek viszont teljesen belül vannak, és ilyenkor maga az a megfoghatatlan érzés, keserűség, bánat, szomorúság, az ugye megint azt kéri, hogy minél pontosabban fejezzem ki, minél pontosabban tudjam elmondani azt, amit érzek, azt, amit gondolok, és tulajdonképpen ez a kettő dolognak a hatásából van az, hogy na most akkor egy kívülről jött érzésről próbálom felfogni és próbálom megírni, vagy egy belülről abszolút személyes élményből fakadóan próbálom megírni azt, amit akarok. De azt, hogy verset ír az ember, akkor van a vers, mint költészet, és akkor nekem ehhez a hatalmas nagy dologhoz, amiben borzasztó nagy magasságok vannak, zsenialitások vannak, nekem valahol oda be kéne kúszni a legalsó polcra az én kis verseimmel, és ezért kell valamilyen formában azt elfelejteni, hogy jaj, most akkor így vagy úgy, vagy amúgy gondoljak. Nem, az őszintesség az legalapvetőbb tétel, hogy rettentően őszintének kell lenni, mert azt gondolom, hogy a művészet arról szól, hogy mindenkihez szóljon. És ha mindenkihez szól, aki már érdeklődik iránta, akkor ő is tud vele azonosulni, hiszen a művészet erről szól. Ugye amikor volt az ősember, ő is már kifejezte a művészi szándékát, aztán végigmegyünk az izmusokon, akkor mindig ugye arról szól, a művészet arról szól, hogy segítse az embereket. Akik az önkifejezésnek sokféle formáját kipróbálták, vagy választják, mint te is, mit tud tanácsolni azoknak vannak itt is fiatal emberek, de úgy általában is beszélhetünk róla, azok számára, akiknek nincsen lehetőségük ilyen módon megmutatkozni. Adi azt mondta, szeretném magam megmutatni, meg is tudtam mutatni. Hát de Adi is úgy tudta megmutatni magát, hogy megváltozott az élete. Tehát ha nekem sajnos vannak ezek a dolgaim, én pontosan tudom, hogy azért kezdtem el írni, mert történt ez az orvosi probléma. Sokat gondolkodtam előtt, amíg követ faragtam, meg mintáztam a szobraimat, ugye a köztérek, van közel 50 köztéri szobrom, és Olaszországban is van, Erdélyben, és teljesen minden. Akkor azon gondolkodtam, miért nem írok ilyet? Annyira szerettem volna írni, annyira akartam volna írni, és ez úgy nem jött, tehát nem jött meg az a lehetőség az életben, hogy éljek ezzel a belső szándékkal. Semmi más nem lehet ilyenkor csinálni, mint amerre az ember természet és a feje megy. Sokat elgondolkodtam azért, ez Babics mondta azt a második énekben, hogy akinek szép a lelkében az ének, azt hallja a mások énekét is szépnek, csak ugye hát aki nem tudja az éneket megírni, nem ír éneket, semmilyen módon nem tudja magát kifejezni, annak hogy hallják meg a lelkében lévő dalt. Te ezen gondolkodtál már, mint alkotó ember? Én azon szoktam gondolkodni, hogy hány olyan ember van, akiben megvan a tehetség, csak egyszerűen nem alakul úgy az élete, és
nem tudja megmutatni, mi van benne. Igen. Mindig egy rettenetesen nagy probléma, hogy amikor Nyiracsádra kikerültem az egyetemre, ott voltam, ott dolgoztam, és a gyerekek miatt ki kellett költöznöm, és akkor ugye bejött a parasztbácsi, és akkor azt mondta, megnézem már azt a kölyköt, ott hátul mit farag, és akkor bejött, és akkor látta a szobrot, és akkor abban a pillanatban megértette, hogy én mit csinálok. És ugye sokszor gondolkodtam rajta, hogy mi van, ha ő is találkozott volna a fantomteremben egy hasábbal, és eszébe jutott volna, sötét volt, már tél volt, hogy hát ebből lehet szobrot is csinálni. És akkor mi van, ha van 3 gyereke, van egy másfél szobás lakása, és el kell menni, és oda kell adni egy klinikai lehetőséget, nem leszek klinikusan, hanem egy faluba, fogorvosnak, és akkor ott elkezdtem szobrászkodni. Tehát a rossz dolgokban rengeteg jó dolog van, és akkor most felolvasnék egy verset. Miért nincs egy másik József Attila? Nem lesz újra olyan az élet, hogy fájjon akármerre nézel, ami kifacsarja belőled a lelkedet, és fejbevág vele a mindent. Hiába nem tart szünetet, forog veled, DNS spirálót felkéri a táncra, lépsz vele, és bármit gondolsz, nem hagy el ez a század. Másként élsz, nagyon szereted magad, más az íze a kimondott szónak, anyádnak nem kérges a keze, apád nem olyan, amilyen, hiába csinálsz magadból mártírt, tollat halványan írja sorod, nincs osztályod, magad vagy, füledből zsinórlóg, retinádon a vibráló káosz, csak magadnak imádkozol, ölelni sem öleled a harcod, addig vagy, amíg élsz, ez neked nagyon kevés. Kiapadt mederben temetnek el, amiben volt víz és szerelem, visszafelé hazudik itt minden. Van egy káosz, látni látod, lüktet a karodban a vágy, kibogozni már nem tudod, annyira sajnálom, hogy nem lesz egy másik József Attila. Utaltál már arra, hogy mindenkinek szól a művészet, és egy másik oldaláról megvilágítva ezt a kérdést, nyilván a művész, az alkotó nem csak a saját belső világát vetíti ki a alkotásaiban, hanem egy kicsit a kornak a világát is, amiben él, vagy nagyon. Van, aki kifejezetten a kor természetét igyekszik megragadni és kifejezni művészetével, legyen az építész, legyen az festőművész, szobrásza vagy költő. Te milyen típusú alkotónak gondolod magad, és itt most a többféle kifejezésformát is vegyük, aki inkább a belső érzéseit szereti kivetíteni, vagy pedig egy kicsit megragadni a kornak a szellemét, a kor világát is, a emberek, mai ember életérzését is megfogni, megragadni, kifejezni, hogy még jobban tudjanak szembesülni saját maguk világával az emberek, akik elolvasnak. Az íróknak mindig egy nagy problémája, és vannak ugye írók, akik nem tudnak történetet írni. Ugye itt volt Esterházy Péter, nem tudott történetet írni, és mégis rettentően jó dolgokat írt. És ez tulajdonképpen megint egy genetikai kérdés, hogy te hogy látod a saját belső világodat, hogy mire vagy képes. Tudok-e történetet írni? Tudok-e olyan történetet írni, amit meg akarok ami megérint, és meg akarok, vagy meg tudok írni. Vagy inkább maradok a jelenségeimnél, és a jelenségeimet próbálom megfogalmazni, amit megérzek. A prózámban van egy pár olyan történet, ami kívülről jövő történet, rövid dolgokat írtam meg a prózakötetemben, a 3 regényben az ugye teljesen, az egyedül az ugye a Borbély Szilárddal való viszonyomat fejezi ki, a Felde-első az egy történetet ír le, de alapjában véve azt hiszem ez megint egy belső képesség, hogy tudunk-e jó történetet írni, vagy egy olyan fajta nyelvet használunk, ami a saját belső világunkat elsősorban azon keresztül jönnek azok a gondolati történetek, amik mozgatnak egy cselekményt. Most megint vagy egy-két versnek a
új versnek, vagy ebből a kötetből származó versnek a megosztását. Igen, várnánk, és akkor következik majd a záró blokk, és maradni fog idő arra is, hogyha valaki akar kérdezni, vagy dedikáltatni, majd legyen külvilágról ugye van egy versem, mindenki abban hisz, amit nem tud, fülében a dugóval, nem lát semmit, nyaka nem mozdul, minden nyíláson keresztül megszívta a századot, nem tud semmit, a vetetlen föld is gondolkodik, ők már nem. Parlaglelkű emberek jönnek-mennek, főznek minden este helyettük a tévében, senki nem hisz semmiben, nézem ezt a sok embert, akik tönkretett néhány hülye ember. Tehát az a század, amiben most vagyunk, a elbutulásnak a százada. Nem nagyon hiszek benne, hogy ez a század megváltoztatható, mert az emberek értelmi képességeit olyan szintre züllesztette le a média, hogy gyakorlatilag az emberek már nem kell még azt a fajta mondatot sem kimondaniuk, hogy én mit érek. Tehát amikor régebben voltak, hogy ki mit tudok, akkor ott nagyon komoly emberek bírálták meg az embereket, és most ha megkapcsolja valaki a televíziót, megnézheti, hogy ki a szakavatos zsűri. Tehát, és itt van a nagy probléma, hogy ez egy olyan tömegjelenséggé vált, ami az egész világon végigmegy, meg kell nézni a demokráciáknak a fejlődését, hogy a demokráciák már nem demokráciává fejlődnek, alapvető fogalmakat már olyan szintre értéktelenítették, például a liberális szót, ma már ugye egy politikai fogalom lett, pedig alapján nem szabad politikai fogalomnak lenni, mert a liberalizmus semmi másról nem szól, mint az egyéni képességeknek a kibontakozásáról, semmi köze nincs a politikának hozzá, de maga a demokráciával is súlyos problémák vannak, és olyan súlyos problémák vannak a demokráciával, maguk az értelmi képességeink és a súlyos problémák vannak, mert például én nem szívesen szavaznék közgazdasági kérdésre, és mégis el kell mennem szavazni közgazdasági kérdésről. Tehát nekem célszerű lenne egy tesztlapot odaadni, amiben föl van tételezve az én tudásomról egy lap, és akkor azt mondanák, hát Kövér úr, kedves maga, itt megbukott ezen a vizsgán, maga nem szavazhat. Tehát a demokrácia ma úgy néz ki, hogy tudás nélkül tudunk irányítani országokat. A demokráciát jó lenne, bezárnák, és nem lenne demokrácia, mert nem hiszek a demokráciában. Azért nem hiszek a demokráciában, mert az embertömeg, aki alkotja a demokráciát, már nem alkalmas arra, hogy a demokráciát gyakorolja, mert már nem azokról szól az életünk, hogy bizonyos emberi jogokat kivívjunk, hogy legyen 8 óránk, vagy szabadság, vagy megélhetés, mert olyan jólét alakult már ki a világban, máshol nem. Ugye, vannak országok, földrészek, ahol ez nem működik, hogy szinte fájdalmas. Jobb lenne, ha lennének ideáink. Most nem feltétlenül kell mindenkinek vallásosnak lenni, mert nem feltétlenül arról szól az emberi lét, hanem arról szól az emberi, hogy elgondolkodjak azon, hogy például gyerekkoromban voltak példaképek. Valahogy benne volt a társadalomban, hogy kéne egy-két embernek ugye példaképnek lenni. És ma már ezek a dolgok ugye elvesztek. Nem véletlenül utaltam arra az előbb a Babicsi gondolatra, hogy minden ember lelkében dal van, ugye, csak hogy jön ki, és most visszakanyarodtál tulajdonképpen válaszolva is kicsit arra a kérdésre, hogy ma nincsenek olyan fórumok, és valóban kihaltnak látszanak azok a fórumok, üresek, azok az agorák, ahol kiderül, hogy kinek vannak mondjuk költészetbeli képességei, szobrászat, mondjuk hát nyilván van képzőművészeti főiskola, de hát ki jut oda be, vagy színművészeti, de az, hogy ki tud írni, az tulajdonképpen nagyon nehezen tud kiderülni, mert már a sajtóműhelyek, utaltál a médiának a szörnyűvén, ott dolgozom egyébként, csak egy másik média, nem a Gagyi médiában, de elképesztő tényleg, hogy mivé züllött az, hogy felfedezünk egy költőt, felfedezünk egy tudós jelöltet, hogy mivé vált ez ma a média által. Teljesen igazad van, és mélyen egyetértek ezzel. Még annyi érdekelne sok száz más dolog mellett, csak az idő megint az idő. Sokoldalú alkotóktól illik is szinte megkérdezni, és kapcsolódik a
az előző gondolatköröthöz ez a kérdés, hogy ebben a nem túl szívderítő világban, amire az előbb utaltál is, miben látod a művészetnek és benne a saját sokoldalú művészetednek a szerepét, jelentőségét, lehetőségeit? Hát, ha azt mondom, hogy nem hiszek benne, hogy bármit is tudok változtatni a világon, az egyértelmű, de azért voltak szép gesztusok, például amikor Olaszországba jártunk nyaralni, akkor mellettünk lévő ágyon feküdt egy karmester, és mondta, hogy volt egy ünnepség, Tebaldi, Giovanni Tebaldi, Verdinek volt a librettoírója, mondom, akkor nagyon jó, lerajzoltam neki, és megkaptam egy könyvet, és mondom, csinálok egy szobrot, és akkor jövőre majd elhoz egy domborművet. És elvittem neki a domborművet, bronzint is kell csak kifizetni, természetesen, és akkor nagyon jó, megköszönte, eltelt egy év, és kaptam egy levelet. És írta a polgármester úr, hogy legyek szíves már elfáradni, mert a városnak a hangverseny termét az én domborművel akarják felavatni. Tehát meg is történt. Ezt csak azért mondom, hogy vannak a világban még olyan dolgok, amikor minden anélkül, hogy kapcsolatom legyen, hogy valakinek gazsulálnom kéne, valakihez le kéne ereszkednem, pusztán a tisztesség és a irodalomnak vagy a szövegnek a hatása az működik. Ugyanígy jártam a Naputnál, ott tudtam publikálni, Lajtos Nóra volt az a összekötő személy, aki lehetővé tette nekem, hogy elküldte az elbeszélésemet, tulajdonképpen neki köszönhetem, hogy a Naputnál tudok publikálni, és a soron kívül hozták a prózámat, mert azt mondták, hogy nagyon jó dolgokat írok, különlegesek az elbeszéléseim, és tulajdonképpen ilyen önzetlen segítségbe hiszek már csak. Már nem tudom, másba hiszek még. Csend lett hirtelen. Rengeteg kérdés ragadt bennem, de nem fogunk visszaélni. Ami most szoktam még foglalkozni, hogy csendet türelmével a csendet még feloldjam. Még vagy két verset majd azért várunk. Most arra szoktam gondolkodni, hogy a gyerek iránti ez szeretet, ami ölelésben, puszilgatásban, mindenfajta ilyen dolgokban megjelenik, amikor a gyerek nő, és akkor ez megszűnik. És akkor hogyan fog megmaradni a szeretet? Hogy fogom azt tudni kifejezni? Vagy hogy fogom tudni érezni? Egészen más, amikor ember egy gyereket ölelget, és most ezen gondolkodom. Napok óta. Hát ebből még hátra lesz valamilyen legfeljebb egy pár alkotás. Egy pár könyv legfeljebb. Egy kis szenvedés talán, de hát majd meglátjuk. Köszönöm szépen a válaszaidat. Sok-sok kérdés maradt nyitva, meg fog is nyitva maradni. Most viszont szeretném kérdezni, hogy valaki Jóskától, művész úrtól szeretne valamit kérdezni a Kék Kávéval kapcsolatban, szobrászatával kapcsolatban, festészetével, grafikai alkotásaival, prózájával kapcsolatban. Legyen már kérdés, olyan, már akkor kérdezek én tovább. Hadd legyen már kérdés, én nagyon kíváncsi vagyok, hogy önök, illetve ti akit látom, sok fiatal van, mit kérdeznétek attól, akinek most van egy ilyen bemutatója ebben a szép teremben. Na, de jó. Kaptál-e már tiszteket valaha a fogorvosi munkától? Jó kérdés. Ez egy nagyon jó kérdés, mert alapjában véve a fogászatnak, ugye van ugye az alapvető tétel, amit Michelangelo mondott, per forza di levare, per forza di molle. És amikor azt mondja, Michelangelo, ez olasz dolog, nem értették az olaszok, hogy mit kérdeznek, de teljesen mindegy, még tudtam a folytatását. A lényeg az, hogy valamiből elveszek, és ugye keményből elveszek valamit, és vagy puhából építem föl. És a fogászatnak tulajdonképpen, amikor rágófelszínt készítünk, ez
attitűdje megvalósul. Tehát amikor mindig én rágófelszínt alakítok ki, megfelelő műszerekkel, akkor mindig ugye bizonyos értelemben egyfajta kismértékű szobrászati tevékenységet folytatok. Amúgy a munka közben mindig gondolkodom. Tehát azon, hogy odafigyelek a munkára, hogy az úgy rendben legyen, meg legyen minden csinálva, hiszen ugye ez nagyon fontos dolog. Mindig szoktam gondolkodni azokon a problémákon, ami a fejemben jár, mert valamikor hajnali 2:30 ébredek fel, és akkor jut eszembe egy mondat, és akkor leírom. Ha fogászati tevékenység van, és akkor vagyok benne valamilyen versben, vagy valamilyen szövegben, akkor általában a paciensek megrökönyödésére mondok egy oda nem illő mondatot, amit ugye már automatikusan Rózsika leír, mert tudja, hogy ilyenkor neki ez a feladata. Tehát gyakorlatilag, ha megyek az utcán, eszembe jut, akkor megállok, és már nem kézzel írok, hanem telefonban, sokszor nem tudom elolvasni, mit írok, de telefonban szoktam írkálni, de lehetővé teszi a szakmai munka, hogy mit tudom, egy fogcsiszolás közben, amikor sok fogat kell lecsiszolnak, ugye jár az embernek a keze, megvannak a mozdulatai, hogy tudja gondolkodni, és ki tudja kandikálni, mert nem kell odafigyelnem, hogy most egy szívbillentyűt varrok, fontos munka, amit végzek, de tényleg benne van az a fárasztó dolog, nagyon egy pici kis területen nézni, nagyon elfárad az embernek a szeme, de vannak fázisok, amikor nem terheli az agyadat, a kezemnek kell mozognia, és ugye van egy kis gondolkodási idő. Egész konkrétan a költészettel kapcsolatban. Igen. Persze, költészettel kapcsolatban, igen, ez szokott előfordulni, hogy mindig van akkor egy mondat, és akkor viszem mindig a számítógépemet, akkor rendelés előtt általában mindig azzal bajolok, olvasgatok egy-két dolgot, amit írtam, vagy olvasok, amit éppenséggel most írok egy regényt, és azt szoktam olvasgatni, és értelemszerűen, ha eszembe jut valami, vagy ha verset írok, akkor megvan egy mondat belőle, és akkor napokig járok egy mondat körül, mert vagy gyorsan meg lehet írni egy verset, és akkor gyorsan megírom, vagy kell hozzá még egy-két lépték, hogy na, akkor a sorok stimmeljenek. De működik a dolog, tehát. Még gondolkodnak, akkor még egy plusz kérdés részemről. Mondtad, hogy abban nem nagyon hiszel, hogy a világot meg tudja változtatni a művészet, illetve a műalkotás, de abban viszont tudom, hogy hiszel, hogy a versekkel, a műalkotásokkal lehet hatni az emberekre. Hogy látod ezt a kicsit kifejted? Hát azt nem tudom kell megkérdezni, hogy ezek hogy hatnak, hiszen van a közönség, aki ugye... Nem is azt mondom, hogy a közönség fejével gondolkodva, hanem te mit gondolsz arról, hogy hogyan tudsz hatni, te mondjuk, mint alkotó, tudsz-e hatni, mert szerintem ezt mindenki gondolja, biztos vagyok benne, hogy te is, hogy azért hatása az emberekre, ha a világra nem is, de az emberekre azért van, hogy az egyes emberre lehet. Van a lakásom, a házam, a Huszárgál utcán, ahol élek, és ugye nyitott az egész, be lehet látni, rengeteg sok szobor van, sok őszobor van, és nagyon ritkán van az, hogy megállnak, megnézik, de nem szólnak hozzám. Tehát ez is egy nagyon érdekes dolog, hogy megnézi, és tovább megy. A múltkor volt egy hölgy az unokájával, ő neki mondtam, a házban is sokkal több szobor van, meg sok festmény van, na ő akkor majd valamikor bejön. Magának a műterem falára is ugye föl van rajzolva egy-két emberi vonal, de nem tudom, tehát nincs, elég magányosan élek, különösebben nem megyek sehová, valamikor naponta csak akkor megyek ki, a kutyát meg kell sétáltatni, de nagyon sokszor el sem hagyom csak ennyire a házamat. Nem hiszek különösebben ezekben a dolgokban, nem tudom, fogalmam sincsen. Kaptam egy Sokonné-díjat, 16-ban akkor nagyon megdöbbentem, hogy kaphattam egy Sokonné-díjat, hiszen végülis nagyon távol vagyok a politikától, abszolút nem is kértem, váratlanul adták. Hát most erre nem tudok mit válaszolni. De nem tudom. Annyiban, talán csak saját magamban hiszek, olyan értelemben, hogy megpróbálok minél... Tehát
el akarom kerülni azt a fajta dolgot, hogy ne dolgozzam. És ameddig van fizikai állóképességem, erőm, addig tudjak dolgozni, és vannak írók, nagyon meglepő dolog például, ugye a Róth írta az utolsó könyvét, megírta, akkor ugye a Nádas Péter, hogy közelebbit mondjak, ugye őnek is most már ugye elmúlt azt hiszem 80 éves, és már ő sem fog többet írni, és akkor amin megdöbbentem, hogy a Zalán Tibor is most írja az utolsó regényét, és elgondolkodok azon, hogy mi készteti arra, akkor Márqueznek volt a legutolsó könyve, amit félbeadott ki, mert nehogy olyan színvonaltalan legyen, hogy az a nimbuszát az elvigye, és inkább ezeken az emberi dolgokon gondolkodok, hogy mikor jut el az emberi test abba az állapotba, abba a hanyató állapotba, amikor már a gondolatai is hanyatlanak, és lassan az elmúlásra kell, hogy gondoljon. Ez ennyi, azt hiszem. Tessék, hát valami jó vidám kérdést tegyen fel, jó, mert nehogy elszomorodjunk itt, mert olyan szomorúra sikerült a vége, úgy érzem. Tessék? Bennem ugyanez a kérdés, vagy ugyanez maradt meg, mint amit most a kérdező is feltett, csak egy kicsit máshogy. No. Ugye mondtad, hogy szerinted, hogy nem hiszel abban, hogy olyan nagy hatást gyakorolnál művészetedben, és akkor ezzel kapcsolatban jelent meg bennem az, hogy mit gondolsz arról, hogy maga a létezésed, vagy ahogyan vállalod ezt a felelősséget, hogy az életenergiádat hogyan használod fel, és akkor ugye ebben példát mutatsz az embereknek, ugye nagyon sok emberrel találkozol, ugye a munkád során, és ez a fajta hatás, hogy az ember mindig meghallgatja a munkát, és viszi az életét jelen van benne, hogy ezt hogyan érzékeled, vagy ebben tudod, hogy ilyen módon mondjuk hatsz. Hát bejönnek a paciensek a rendelőbe, jó napot kívánok, mi a panasza, és akkor már is beteszem a nyálszívót a szájba, mert onnantól kezdve már a dolog az már elnyúlik, és aztán megkérdezi, hogy ezeket ki csinálja. Alá van írva, hogy Kövér József. Javasolták, hogy a rajzokat most már ilyen női aktok, meg ilyenek, meg porték vannak kirakva, maradunk a nőknél, de alapjában véve azt se tudják, hogy hova jönnek. Sokszor azt se tudják, hogy hova jönnek, hogy ki vagyok, mi vagyok, és ugye a kollégai jelöltek, akik az egyetemen vannak, őnekik se, amikor bemutatkozom, akkor se szoktam általában. Megemlítem, hogy mégis körülbelül tudják, hogy kivel állnak szembe, de a gyakorlatokon nem szoktam. Jelzem előre, hogy esetlegesen a kommunikációnk olyan, akkor tudják hova tenni, hogy az űrge az nem van az elmegyógyintézetből jött, vagy a dékánasszony jó voltából van ott, hanem valami köze van a mondataihoz, az életéhez is. Tehát alapjában véve, nem tudom, hát belőlem mindig meghaltak a barátaim, meghalt gyakorlatilag mindenki, kihalt mellőlem azok, akik fontosak voltak, vagy jöttek maguktól, és maguktól érdeklődtek, valahogy úgy csendben el vagyok. De nem tudok erre semmilyen szívderítőben mondani, tényleg még a paciensek sem tudják. Valamelyik nap is volt egy hölgy, a doktor úr szokott még festeni. Ha megtetszik nézni a Facebook oldalamat, akkor legutóbb is kiraktam egy jó nagy képet, aminek az a cím, hogy 4 évszak. Egy sötéten megfestett, egész alakos figura, nagy kép, 2 méter 10 cm, csak nem tudom, miért kell ilyen nagyba dolgozni, mert ugye ehhez lakás is kell, valaki egy ilyen képet hazavigyen, és egy női fejet csináltam meg úgy, hogy 4 arc van benne a fejben, és 4 különböző színnel dolgoztam, és különböző pozícióban van a női fej, és mondtam neki, hát ez is például látható a Facebook oldalon, de a hölgy nem is tudom milyen régóta jár hozzám. Tehát automatikusan névjegyre is rá van írva, hogy végig is tudják, hogy ki vagyok, a magasságom, testsúlyom nincs ráírva, de hát alapjában véve nem tudják. Nem tudják. Egy folyamatosan művésznek
Hát az nem létezik. Olyan nincsen. Abszolút, elmegyek biciklizni, van egy versenybiciklim, elmegyek tekerni, mindig megyek, télen is megyek, pedig a kicsit rizikós, már egyszer fölborultam, eltörtek a bordáim, de sisak megvédte a fejemet, de megyek télen is, de alapjában véve is gondolkodok. Hát mindig, most is írok egy szöveget, azt is valahogy rendbe kéne rakni, most próbálom megnézni a 100 000 karaktert, hogy az milyen, de az első 20 karakterrel gondolkodok már hetek óta. Nincs kikapcsolódás, mert azt nem tudom mi az. Nem járok sehova. Rockkoncertekre szoktam menni. Na, az egyetlen kikapcsolódás. Szeretem a rockzenét, a metal zenét, az úgy nagyon, azt szoktam hallgatni, meg komoly zenét is. Általában Bach, cello szívteket, meg mást, de alapjában véve csendben szoktam lenni. Zenével nem foglalkozol? Zenével, amikor jött ez a depresszió, akkor mindenre kellett nyitni, hogy kiráncigáljon ebből a rohadt állapotból, mert az majdnem a végem volt. Akkor beiratkoztam a rocksuliba. Vettem gitárt, meg minden, és akkor elkezdtem rocksuliba járni, csak valahogy a tanárom az férfi volt, és piszkosul nem tudtunk. Pedig nagyon szeretett engem. Nem lett volna, egy nő lett volna, és akkor jobban el tudja magyarázni, hogy mit kéne lefogni, de minden csak vicc volt, de alapjában azt csináltam, és akkor meg kell tanulnom akkordokat, ezt, de valahogy az úgy gondoltam, hogy az majd kibillent az állapotból, de ennyi volt. Gyerekkoromban anyám ott rontotta a zenei tanulásomat, hogy tangóharmonikára iratott be, Nagykálóban pedig akkor volt már zongora, és rohadt nehéz volt, és húzogatni kellett, piszkosul nehéz volt. 2 évet tanultam, de az kínszenvedés volt nekem, és megkérdezte, amikor még élt, hogy mi a fenéért nem, hát nem is gondolt, hogy én zongorázni szeretnék, de hát ugye ez egy ilyen dolog, akkor arról lemaradtam. Pedig az jó lett volna, azt tudom, hogy azt tudtam volna csinálni. Amikor a gyerekeimet tanítattam zongorázni, nem szerettek, végülis próbálják ki, mindig annak vagyok a hívva, minél több mindent ki kell próbálni, és akkor egyszer csak bekattam valami, hogy na akkor a sportban is olyan ki kell ezt is, azt is próbálni, és akkor be fog kattani, hogy na mi az, ami van. De a gyerekeimet is próbáltam, de nem. De amikor viszont volt óra, és én ott voltam, általában mindig rendelés közben jött a zongoratanárnő, akkor mindig azért volt idő, akkor beültem és hallgattam, és akkor mindig sajnáltam. És onnan tudom, hogy lehetett volna valami közben, hogy rettentően sajnáltam, hogy én nem zongorázok, és nagyon sajnáltam. Most a gitárra is ugyanígy rettentően sajnálom, hogy nem tudok egy-két pár dolgot csak, de hát ez már az életkornak a testhanyatlásának a baja. A testhanyatlásának a baja már. Az agy biztos már ezt nem tudja abszolválni aztán. No, van még kérdés. Igen? Ennek ki a példaképe? Ez egy nagyon jó kérdés, mert nincsen. Ha nekem példaképen van, akkor mindig visszamegyek nincsen példaképem. Azért nincsen példaképem, mert a művészetre értendő példaképem, ugye erre gondolt a kisasszony, mert ilyen nem lehet. Nem lehet. Mert olyan sok nagy művész van, és olyan sok zseniális dolog van a világban, amit a művészet meghagyott, hogy nem lehet, mert ha azt mondom, hogy XY mű, akkor miért nincsen. Ugyanúgy tudok egy Giacometti szobron gondolkodni, aki akkor hagyta abba a szobrászatot, amikor mi szobrászok folytatjuk a szobrászatot, mert azon is el lehet gondolkodni, felrakta a vázat, rárakta az agyagot, és ott volt a kutya. Pedig csak kutyának a váza volt meg. És azon is tudok gondolkodni. Tehát minden amin lehet gondolkodni, vagy tudok gondolkodni, az irodalomban most kit tekintsek példaképnek, amikor olvastam egy pár Balzacot, vagy kit tudjak példaképnek tekinteni. Tehát rengeteg olyan minőségi dolog van, meg olyan sok szép dolog van, olyan gyönyörű dolgok vannak, hogy inkább amit kérdez, inkább amikor mindig az vetődik fel, hogy például a reneszánszban egy Michelangelo hogy tudta meglátni, amit meglátott, és felfestett a falra. Amikor elektromos áram sem volt, internet sem volt. És akkor most, amikor van internet, van minden,
gyakorlatilag nem kell semmit csinálnunk, ott van a lábunk előtt a dolog. Miért nem születnek olyan elmék, olyan agyak, hogy ilyen dolgok kitaláljanak? Mert ugye akkor miből a Dantét olvasta, előről hátulról tudta, amúgy nagyon kevés dolgot lehet róla tudni, és Leonardo Breviariumában lehet róla olvasni egy dolgot, és akkor honnan jöttek ezek a dolgok? És akkor inkább ezen szoktam gondolkodni, amikor, hogy honnan jönnek azok a nyelvi fordulatok, honnan jön az íráskészség, amivel ki tudja említettem Esterházit, ki tudja bontani a mondatokat, a szavakat, vagy ugye rengeteg mindent lehetne. Ha példaképet keres, akkor amit tudok mondani példaképet, az, hogy ugye apám engem megtanított dolgozni. Ez azt jelentette, hogy én mentem még markot szedni, mert azért már öreg vagyok, és elküldött gimnazista, általános iskolás 8. után elküldött a könyvesekhez dolgozni, 2 hétig kellett nekem dolgozni, és mindig így kerestem a pénzemet. Persze ezzel vissza is értem ez a szabadsággal, mert elmentem 1 hét, aztán 2 hét múlva jöttem haza, és akkor kerestettek a rendőrség, hogy merre vagyok, de alapjában véve nekem mindig azok az emberek voltak a példakép, amikor láttam, hogy dolgoznak. Az most, hogy mit csinál, vagy hogy mint van, nekem mindig ezek az emberek. Az egyszerű parasztemben, amikor templomban mentünk gyerekkoromban, Gesztéden, mert nem lehetett, ahol laktunk, pedig jóban voltunk a papokkal, de mindegy, és láttam mindig begombolva a parasztembert így szálra. És akkor kimentem Nyíracsára, és akkor ez a parasztembert 1-2-t még láttam. Tudja, ezek a lelki dolgok, amik úgy adják az embernek az erőt, és akkor ebből tudok táplálkozni. Az, hogy most vannak zseniális művészek, zseniális írók, hát én is írok valamit, meg én is csinálok valamit, de hát az egy olyan dolog, hogy de amikor látom az életben azokat az embereket, akik masszívan ott tudnak állni egyenesen, és ledolgozták az életüket, nekem ezek az emberek a példaképeim. Mivel időnk lejárt, megköszönjük nem tudom ki van itt a vendéglátók hátul ott. Köszönjük szépen a időt, lehetőséget, amit kaptunk erre.